Hello mindenkinek, Kris vagyok és egy ilyen bejelentő videó lesz most, ami jó meg minden. Szóval arról lesz ez a bejelentő, hogy fogok a nyári szünet alatt videókat feltölteni, meg ilyesmi. Vicces ez a kép, nem? Na szóval, hogy fogok videókat feltölteni minden, megpróbálom azt a beosztást tartani, hogy ne legyek ilyen szétesve a videó feltöltésekkel kapcsolatban. Ezért csináltam egy ilyen kisebb kis beosztást, amit majd reméljük tartani fogok. Ugye itt látjátok, ma van szombat, szóval a hétvégén most lesz egy random játék, ha minden igaz. És úgy lesz, hogy hétfőn lesz Minecraft, szerdán lesz egy random játék, pénteken újra Minecraft, és hétvégén megint egy random játék. Szóval a random játék alatt nem azt értem, hogy bármi, és akkor nem abból lesz ilyen sorozat, meg ilyesmi, hanem lehet az is, hogy mondjuk, ugye elkezdtem a TF2-t, lehet, hogy azt folytatni fogom random játékként egy második epizóddal, ugye a Kazokkal, Zsolti, Dani, Attival. Hát igen, és akkor meg lehet, hogy lesznek ilyen random indie játékok, amik azt jelenti, hogy ilyen randomra talált játékok, amiket megtalálok így például Y80 Armor Games-en, vagy ilyen letölthető hülyeség, mint PewDiePie, amit csinál. És valószínűleg ezt így megpróbálom tartani nyáron. Hát nem sikerül, remélem azért maradjunk ennyiben, fog sikerülni minden. Szóval ennyi volt ez a kisebb bejelentés. Remélem tetszett a háttérképem, nagyon szexi. Kris voltam, sziasztok!